So baby, now you got me feeling lazy. But every time I look into your eyes, but baby, you hypnotize. See baby, now you feel me. But when I fall into your arms, ja, itt vagytok. Sziasztok! Na, szóval nagyjából én így szoktam dalt szerezni, hogy először csak ötletezem, kicsit lefogom a kellemes harmóniákat, hát ebből bejön, kialakul egy dallamvezetés. És ugye általában, amikor úgy érzem, hogy megvan ez a kis groove, akkor hozzáének egy dallamot, mondjuk például szóval úgy nagyjából tetszik a dallam, akkor próbálok mondjuk hozzá egy dobot, bár szerintem ez egy kicsit lassú lesz, ez egy kicsit feltolom. Most 120 BPM-nél van. ...136. És akkor mondjuk... Hey. És amikor úgy nagyjából tetszik, akkor próbálkozok kicsit lelassítani az egészet, és szövegeket írni hozzá, legalábbis hangulatokat. Én szerintem a legfontosabb, amikor egy dalt írunk, hogy egy hangulatot megfogjunk. Ugye 3 percben nehéz megváltani a világot, általában én a szerelemről szoktam írni, de a jó, a rossz oldalak. Igazából minden, ami egy háztartáson belül szokott történni. És ezek tök jó világok, mert én úgy érzem, hogy nagyon sokan tudunk azonosulni ezekkel a témákkal. És próbálok így felépíteni egy dal, szöveget egy dallal. Nagyon fontos a kulcsmondat. Nagyon sokszor volt olyan, hogy írtam egy nagyon jó dallamvezetést, úgy nagyjából a verzeszövegek is tök jók voltak, a refren is jó volt, a beat is jó volt hozzá, de nem volt meg az a bizonyos kulcsmondat, kulcs szó, amitől mondjuk sláger lesz egy dal. És ilyenkor egyébként ezek a dalok felkerülnek a polcra, mert jó ötlet, oké, de egy ilyen kulcs szó nélkül úgy nehéz. Mint például, amikor megírtam a living in a solo, everybody knows my name. Solo, everybody shakes my hand. Solo. Ugye 3-4-szer mondom azt, hogy solo. Ez egy teljesen megjegyezhető kulcs szó, ami így belemegy az embereknek a fejükbe, és ezek azok a kis apróságok, kis nuancok, amit sláger lesz egy dalból. Na de, miért vagyunk itt? Ugye nagyjából bemutattam, hogy általában hogy szoktak az emberek írni, a zenészek írni dalokat. Azért is lehet azt mondani nagy képűség mellett, hogy ez egy művészet, mert megfogunk egy hangszert, vagy a zongorát, vagy a gitárt, vagy a dobot, bármilyen hangszert, és egyszerűen nulláról nyersen elindulunk egy ötlettel, mire 100%-hoz érünk, akkor nagyon boldogok vagyunk, és befejeztünk egy dalt. De az az igazság, hogy a mai világ, és most kicsit úgy hangzom, mint egy ilyen idős bácsi, akik szokták azt mondani, hogy a mi időnkben minden jobb volt, és minden nehezebb volt, de tényleg megváltozott a világ, és most sokkal könnyebb lett a dalszerzés.
Eddig is voltak könnyítések a dalszerzőkben. Én például inkább egy dalszerző vagyok, mint egy hangszerelő, mint egy producer. Szóval nem vagyok annyira jó abban, hogy most keresem ki a dob soundokat, meg a gitár soundokat, hanem inkább megírom a dalt, és aztán elküldöm egy producerhez, aki szépen megcsinálja nekem, mert ő ért ehhez, én meg ehhez. De ehhez is van már könnyítés így a nagyvilágban, Magyarországon is, különböző oldalok az interneten, mint például a Splice, hogyha nem ismeritek, kedves zeneszerzők, de biztos, hogy ismeritek, akkor ez egy olyan oldal, hogy előfizetsz, és rengeteg dob szempót, gitár szempót, dallam szempót le tudsz tölteni, ami megkönnyíti a hangszerelést. És ugye általában mi úgy szoktuk, hogy külön kiválasztjuk a lábdobot. Például itt mutattam, hogy ugye külön a lábdob, 136 BPM, és akkor külön a pergőt, ugye? Ez egy ilyen kávás pergő. És akkor a hi-hat, vagyis a cinek, ugye? És akkor ebből lesz. És akkor erre tudok gitározni, a dalötleteket formálni. És ha szerencsém van, és kitartó vagyok, akkor ebből hosszú órákon keresztül ebből egy dal fog születni. De ami fontos ugye, hogy rátérjek a lényegre a videóba, hogy már így is nagyon meg van könnyítve a zenészeknek az életük, mert például 20 év, amikor én elkezdtem zenélni, akkor nem voltak ilyenek. Mi órákon keresztül egyszerűen csak kerestük a lábdobnak a hangszíneit, a több ezer mintából, csak órákon keresztül, na ez nem jó, következő, na végre ez jó, és akkor így pakoltuk a hangszereléseket, és elég hosszan és sokáig tartott egy hangszerelést létrehozni. Már sokkal jobb helyzetben vagyunk, mert vannak különböző oldalok az interneten, előfizetésesek, egyesek nem azok, de azok nem jók, azt ne használd, ahol már előre legyártott mintákat, loopokat lehet letölteni, és csak úgy egyszerűen bele helyezni egy sessionbe. Megmutatom például az én kedvencemet, ez a Splice nevezetű weboldalas, illetve applikációs program. Itt van, és különböző stílusokba, ugye zsánrékba, cinematic, drum and bass, dubstep, EDM, hip-hop, house, live, lo-fi, pop, minden van, és mindent lehet, bármit lehet letölteni. A doboktól kezdve külön hangszínek, loop hangszínek, a gitárok, a basszusok, külön vokál dallamvezetések, és mind itt vannak, és ez mind legális, ezeket lehet használni. Ugye van egy előfizetése ennek a programnak, és hogyha használni akarod, nyugodtan tegyétek be a dalba, nem lesz ebből semmi baj. Úgyis ugye sokan kérdezik, hogy de hát ha van egy ilyen program, akkor nem lesz ugyanolyan egy másik embernek, megvan rá az esély, de ritka. Szóval például mondjuk keresek egy dobot. Bemegyek a Sounds-ba, és akkor vannak ilyen külön színek, kikeresni a hangszíneket, de ez kb. Olyan, mint amit 20 éve csináltam, szóval ez nem nagy különbség. De például itt már egy basszus téma van, ami lehet, hogy tök jó egy dalba. I've been waking up every morning thinking about you. Ugye? Szóval egyszerűen lehet inspirálódni úgy, hogy nem fogsz meg egy basszusgitárra. Szerintem zseniális. De doboknál maradunk. Oké. Szóval itt van egy loop, ami tök bejön, és ugye nem kell nekem megszerkeszteni, hanem ezt csak behúzom a sessionbe. Oké. És akkor már itt van bent a sessionbe, kikapcsolom az én kis dobomat, és már ott van. És ha mondjuk tetszik ez a loop, akkor hozzákeresel mondjuk gitárt, vagy bármit, ami tetszik a Splice-ba, és így szépen Legóban összerakod a hangszerelés. De miért beszélek erről az egészről? Ugye arról beszélek, hogy már úgy érzem, hogy nagyon meg van könnyítve a zenészeknek az életük ezekkel a programokkal, szóval tényleg így elveszi azt a munkarészét. Én emlékszem, amikor már 20 évvel ezelőtt kezdtem ezt a zenét, ugye éneklés előtt, megosztál előtt, én sokkal jobban szerettem a stúdió munkákat. Emlékszem, hogy volt a családi házban, a garázsába
felépítettünk egy stúdiót, és a Nagy Lajossal, aki jelenleg is a zenekaromnak a főzenésze, az zongoristája, ugye vele órákon keresztül ültünk a stúdióba, és akkor még nem voltak ilyen programok, nem voltak ennyire egyszerű a hangszerelés, mi emlékszem, hogy órákon keresztül csak úgy kerestük a dobhangokat, hogy itt egy pergő, és megnéztünk mondjuk 100 pergőt, amikor már a 101. pergő úgy azt mondtuk, ez jó az a hangszín, na azt behoztuk, és ugyanezt csináltuk a gitár hangszínekkel, meg a különböző basszus hangszínekkel, szóval 20 éve más volt. Nyilván 40 éve még inkább más volt. De a lényeg, hogy most teljesen más. És igazából kíváncsi vagyok a ti véleményetekre is, és nem kell, hogy ahhoz mondjuk zenészek legyetek, egyszerűen tényleg a tiszta véleményetekre vagyok kíváncsi, hogy ez kicsit elveszi ennek a zenész életnek a művészeti, a művészetét, vagy hozzátesz, de ugye biztos hallottatok az AI-ról. És az AI most teljes mértékben még nem vette át a hatalmat, de nagyon közel van. Szóval most már a dalszerzés úgy a régi felfogásba már kezd egy picit jelentéktelené válni. Nem kell tudni zenét csinálni. Igazából írsz rá egy jó szöveget, de még az se kell, mert az AI még a szöveget is megírja neked, hogyha úgy írod be. Szóval figyeljétek ezt. Na de a lényeg a videónak, amiért csináltam ezt a heti My Name is Victor. Egyébként tényleg kövessétek ezt az oldalt, mert minden héten fogunk kitálni új témákat, új helyzeteket, új videókat csinálunk, és szerintem egyre jobbak leszünk mi is, egyre tapasztaltabbak leszünk, és jobb videókat gyártunk hétről hétről. De a lényeg az, hogy amiért akartam egy kicsit beszélni erről, hogy vajon a mesterséges intelligencia egy jó dolog, vagy elveszi a kenyerünket. Így zenészeknek, meg igazából mindenkinek. És tudom, hogy viccesen hangzik ez a dolog, de egy picit elkezdtem ebbe belegondolni, mert ugye az előbb mutattam, hogy általában hogy szokott felépülni egy dal, és én úgy érzem, hogy tényleg van egy művészeti elem ennek az egésznek, hogy nullából felépítünk valamit, és egyszer csak egy teljes dalszerzemény lesz a vége, ami 100%-osan a mi fejünkből jön ki, mi írjuk le minden egyes szót, minden egyes mondatot, minden egyes harmóniát, mi dolgozzuk ki, és akkor tényleg, amikor megvan a dal, akkor azt lehet mondani, hogy ez egy Király Viktoros dal, vagy bárki más XY dal. De most találkoztam egy új oldallal a weben, ami egy AI, mesterséges intelligenciás oldal, ami azt ígéri, hogy nulláról megír egy teljes dalt. De úgy teljes dalt, már kipróbáltam, hogy csak beírunk szöveget. Mondjuk azt írjuk be, hogy a dal szóljon arról, hogy egy kisfiú sétál az utcán, találkozik egy lánnyal, és mondjuk egy R&B hip-hop stílusba szólaljon meg, és színezzük meg mondjuk egy szaxofon szólóval, megnyomod az Entert, elkezd gondolkozni a mesterséges intelligencia, és megcsinálja. Elejétől a végig kész dal. Na most én nem vagyok szakértő, de az, hogy ez jogilag hogy működik, hogy itt kell-e jogdíjat fizetni bárkinek is, vagy hogyha beütöd az Entert és megcsinálja ezt a dalt a te szöveged alapján, akkor ez a te szerzeményed, vagy a AI-nak a szerzeménye, bonyolult, de így a bonyodalom mellett számomra ez így elveszíti a művészetet, és elveszi, nem tudom, az értelmét. Én úgy érzem a zenélésnek, amikor megfogsz egy hangszert és csinálsz egy dalt, de nyugodtan írjátok meg, hogyha ti máshogyan látjátok, meg kíváncsi vagyok, bocsánat, hogy ennyit hibázok a magyar nyelvvel, de próbálkozom. Megmutatom, figyeljetek! Szóval legyen először angolul írom, hogy mondjuk smooth jazz with saxophone solo, song about a girl and a boy who fall in love.
Na és ugye elvileg azt ígéri, hogy ennyi szöveg elég ahhoz, hogy ő mesterségesen kreáljon egy dalt az egész hangszereléssel, szöveggel, sőt még egy borítóképet is megcsinál, egy single borítóképet ebből a 2 mondatból. Na kíváncsi vagyok. Create. Oké, dolgozik. Na már megvan a címe. Melodies of Love. A szerelem melódiája. Romantic, smooth, jazzy, sultry. Na kíváncsi vagyok. Viszont ehhez nem írt szöveget. Na már kíváncsi vagyok. De írt. In the heart of the city, where the neon lights glow. És itt le van írva a szöveg, There was a girl and boy, amit csak teljes mértékben mesterséges intelligencia talált ki, hangszereléssel, szöveggel, dallammal, énekkel. they had a plan. Set the stage from above. Oké. Megpróbáljuk magyarul. Mit szóltok? Mondjuk beírom az egyik dalszövegemet. Mondjuk magyar dalszöveg, mondjuk legyen esetleg a forgó szél. Nézzük, beírtam, hogy forgó szél. Dal szöveg. Kicopy-pastolom. Mert nem tudom fejből. Jó, itt van forgószél. És create. Na, most mi történt? Ja, bocsánat, itt vagyok. És jó, beírtam a forgószélnek a szövegét, csak egy részét. Volt egy út, elhamvadt kép, miért is hittem, hogy megvan még, nem kell most más, csak lelkesebb szív, meg se hallani, mi visszahív. Jó, ez a verze, inkább beírom a refrént, bocsánat, hogy ennyit bajlodok. De mindjárt meg leszek, ígérem. Hogy legyen a refrén, itt van, forgó szél, támadj fel, oké. És visszamegyünk ide, beírjuk a refrén szöveget, oké. Na most beírtam a szöveget, elvég ezt fogja használni. Viszont azért még mindig oda kell rakni, hogy milyen stílusba szólaljon meg a dal. Mondjuk legyen, nem is tudom, hip-hop vagy trap. Legyen trap. Trap style track. Na nézzük. Nem instrumentál. Create. Szeszik a pottal, amikor én megjelenek a pódium. Ne! Trap-stílusban ég a szó, mint egy forró vulkán kitörés, csak egy pillanat kell, és a Teljesen új verzeszöveget írt. szembe forgószél támad fel, ezt a rímek hullámai dobom. Nyomom a ritmust, ahogy akarunk, a DJ kezében pörög. És jól beszél magyarul? Átmesett tömeget. Magammal ragadom a szívedbe, eddig eljutottam a trap stílusban, élem az életem, ezt az utat megértem. Forgószél. Amit a táncon kivált. Száguljunk át a színpadon, mint egy villám, a szemben örömmel táncolnak, mikor én játszom a trap stílusban, zártam az életem, ezt a zenét. Figyelj! Ez rendesen jó. Esküszöm, hogy rendesen jó dal lett belőle. Ugye nem teljesen a refrén szöveget használta, hanem csak egy-egy mondatot, például a forgószélt, és magától írt egy teljesen új magyar szöveget, és az AI elkezdett magyarul énekelni, és rendesen jó popzene, de adott még egy lehetőséget, hogyha például ez a verzió nem tetszett, ez. Ez a sikra pattanlányra, mikor én megjelenek a pódiumon, trap stílusban ég a szó, Beszélod. mint egy forró vulkán kitörés, csak egy pillanat kell,
És a tánc ilyen vihar köszön be, forgó szél támad fel, ezt a rémek hullámait dobom. Jó a ritmust, ahogy a korongó DJ kezd. Hát nem hiszem, beszarod. Egy dallam sugározza. Gyerekek, egy gombnyomásról beszélünk. Egy gombnyomás. Ragadom a szívekbe, eddig eljutottam. A trap stíl... Refrént várjuk meg. Ja, ennyi? Mindegy. Mi volt a refrén? Forgolsz? Mindegy. Jó, én le vagyok döbbenve. Az igazság, gyerekek, hogy le vagyok döbbenve, mert lehet, hogy öreg vagyok, vagy én nem nagyon követem ezeket az új trendeket, de egy pár mondatot leírtam, angolul, aztán magyarul, használtam egy saját dalszöveget, ő kiszedte a forgószélt, mint fő szöveg, beírtam azt, hogy legyen trap zene, még azt se írtam, hogy pop zene legyen, és magától írt egy, mondom, 0-tól 100-ig, egy teljes értékű dal született egy gombnyomástól. Na most itt a kérdés, hogy ez jó, vagy nem jó. Hogy ez megöli a művészetet, megöli azt a folyamatot, amit a zenészek eddig csináltak, hogy megfognak egy gitárt maguktól, vagy egy zongorát, és nulláról felépítenek egy dalt, és minden hang, minden betű az a saját fejéből született, a saját lelkéből, vagy nem kell annyira dolgozni, és beleszállni a saját fejünkbe, hanem egyszerűen csak rámegyünk egy oldalra, benyomunk egy pár sor szöveget, és hogy milyen stílusa legyen a dal, és kevesebb, mint 1 perc alatt van egy kész nóta, amit elvileg, mondom, nem tudom a jogi szabályokat, szóval ne kössetek bele, elvileg fel lehet használni, ha tetszik a dal, leszed az éneket, ott a szöveg, és felénekeld magadnak, és ki is adhatod a dalt. Ez itt a kérdés. Én nem vagyok biztos benne, hogy ez nekem tetszik, én akkor, nem tudom, kövezzetek meg, akkor old school vagyok, akkor régi módi vagyok, én azért jobban hiszek abba, amikor egy zenész leül, és magának megírja azt az ő szerzeményét, de ez is egy megoldás. Hogy vajon ettől hígul a zeneipar, ez egy jó kérdés. Nem tudom erre választ. De az biztos, hogy megkönnyíti mindenkinek a dolgát, legalábbis zeneszerzésbe. Szóval igazából hozzá nem értök, és egy gombnyomással tud íratni mesterséges intelligenciával egy zeneszámot szöveggel együtt. Aztán ugye énekelni se kell tudni már, mert megnyomod az autotune gombot, és az is ki van rajzolva. Szóval igazából bárki tud most már zenét csinálni. Most az a kérdés, hogy ez jó-e vagy nem. Mindenkinek megvan a szubjektív véleménye. Én azért még mindig hiszek az old school, a régi módi zeneszerzésbe, hogy a saját ötleteink vannak leírva egy papírra, de kíváncsi vagyok a ti véleményetekre. Írjátok meg kommentekbe. Ja, és most jut eszembe, hogy nem csak dalokat lehet egy gombnyomással írni a mesterséges intelligencia segítségével, hanem már rendes videóklipeket is le lehet gyártani. Vagyis most már egy egész produkciót gombnyomással. Ez hihetetlen. Na mindegy. Ne nézzük még valamit. Na nézzük, mit tudunk csinálni ma? Teljesen fölöslegesé vált, hogy itt vannak a gitárok, meg a zongorák. Teljesen fölöslegesé vált. Na nézzük, akkor rap song about money and girls and fast cars in Miami with guitar and reggae beat. No, not reggae. With the guitar and what kind of instrument? Milyen hangszert használjunk? Mondjuk saxophone. Nem, trumpet. Tiny trumpet. Let's go. Create. Okay, szóval lett is címe, az a címe, hogy Miami Nights, Guitar and Trumpet, Melodic Rap. Na, hallgassuk meg. És ahogy mondtam, van egy borítója. Money, girls, fast cars, Oh, what a pity. living life in the fast lane, no time to waste. Zseniális. Game, we don't settle for second place. Cruising Ocean Drive with the top down low.
Feeling the ocean breeze, watching the palm trees grow down and shining, blinging in the neon lights in Miami, the city where dreams take flight. From the beach to the clubs, the city never sleeps. We party hard, counting cash in heaps. Okay. Got the girls looking like. Jó, azt tegyük hozzá, nagyon jó, nagyon érdekes, és tényleg hihetetlen, hogy ennyire fejlődött a modern technológia. Azokat a nuancokat, amit mondjuk egy zeneszerző vagy egy szövegíró beír egy szövegbe, azokat nem annyira érzi, sokkal inkább egy ilyen átfogó, nem is tudom, ilyen semleges szövegeket ír. De viszont ez segít mondjuk az inspirációba, hogyha valami tetszik itt, egy mondat tetszik, akkor már beírod a szövegedbe, ha a dallam tetszik, akkor azt kiveszed. Na hallgassuk, mi volt a másik, amit adott. Ugye mindig 2 ad. Rolling through the streets of Miami City. Money girls, fast cars. Post Malone. Living life in the fast lane, no time. Ugyanazt a szöveget használja. We don't settle for second place. Cruising Ocean Drive with the top down low. Feeling the ocean breeze, watching the palm trees grow. Diamond shining, blinging in. Szóval legyenek pozitívak és negatívak. Pozitív szerintem az, hogy nagyon megkönnyítette a dolgunkat. Az inspiráció, maga a folyamatot, hogy na, most leülünk a stúdióba, most vajon milyen dalt írjak, oké, akarok egy buli dalt, de most milyen harmóniákat fogjak a gitáron, milyen dallamvezetést találjak ki, hogy lesz ebből sláger, milyen szöveg. Szóval ezt a folyamatot nagyon-nagyon-nagyon megkönnyítette. Ugye nem kötelező használni azt, amit ő, a mesterséges intelligencia kreált, hanem mint a Lego, úgy kikapod, ez a mondat tetszik, ez nem tetszik, visszarakod, cserélsz, összerakod, és akkor születik egy saját szerzemény az egészből. A negatív szerintem főleg az, hogy én úgy érzem, hogy elveszíti azt az alapvető művészetet egy zeneszerzésbe, amire az emberek igazából vágynak, meg a zenészek is vágynak, amikor tényleg nulláról felépítünk egy dalt, és csak a mi fejünkből jön ki a mi dallamvezetésünk, a mi hangszerelésünk, és elveszíti azt az önazonosságot, azt a őszinte szívből, lélekből jövő dalt. Szóval ez a pozitív, ez a negatív, ti döntsétek el, hogy ez jó vagy rossz. Peace.